Do we want to be a seekers? Akarunk tovább is keresők maradni? Do we still want to be a seekers? Még mindig keresők szeretnénk maradni? Or we take challenge to Vagy be a founder? Vagy vesszük a hívást és találunk. Do we want to do another round, another round, another round, another round of seeking? Akarunk még egy kört, még egy kört, még egy kört keresni? You're welcome to try if it's not clear yet. Nyugodtan próbáljátok meg, hogyha még nem tiszta. This is our last meeting. Ez az utolsó találkozónk. And we never know what's gonna happen in a couple of hours even, or tomorrow, or if we have another chance for that this way. És nem tudjuk, hogy mi történik egy pár órán belül, vagy akár holnap, hogy lesz-e még lehetőségünk erre így módon. Yes. So 1 second, there you come. So everyone is sitting here, no? The one who feels, actually everyone is sitting here right now. Mindenki itt ül most kint, ugye? So make yourself that you are sitting here. Szóval képzeld azt, hogy te is az vagy, aki itt kint ül. You wanna switch, guys, or? I'm okay. Up to him. Yeah, I'm okay. Yep. If you're okay with it. Igen. Vagy följebb hangosítod? Hangos. Én vagy fogjam így? Így jobb? Jó. Jó. Ready? Okay. Készen álltok? Szerintem nekem egy nagyon rövid kérdésem van. She has a very small question. Az utolsó előtti hölgy, akinek rámutattál, hogy ez ennyire egyszerű. The lady before the last lady, to whom you said it's so easy. Hogy tényleg csak ennyi? Is it really like this? Yes. Yes, igen. Hogy erre vigyük a figyelmünket? This is the way we need to put our attentions. That's all. So how do you understood it? What is the way then? Hogyan értetted mi különben az út? Tehát nem, hogy ugye amikor megkérdezi a Nitya, hogy tudatomnál vagyok-e, vagy itt vagyok-e, és akkor ugye itt erre tehát belső, de erre összpontosítok. Tehát magára, ugye erre a tudatosságra, vagy nem tudom, minek nevezzem. So if you are asking her, like, if I am aware or not, then I can focus on this, what is, or this isness, what I am, or that's what she's saying. Tehát, hogy ez tényleg ennyire egyszerű? Is it really so easy? Yes. Igen. Jó. És még annyit szeretnék, And she still wants something. hogy soha nem azt kutattam, hogy mi az ego, vagy ki akar kontrollálni. I was never seeking what is ego or who is the one wanting to control. Hanem azt, hogy valójában, hogy ki vagyok én. But that who am I, really? That was my seeking. És egyszerűen az sem, tehát hogy nem látható, nem található. It's not to be found, it's not to be seen. No. No. Never it will be found. Never ever it will be found. Soha you cannot nem lesz find it. megtalálható, soha nem lesz
látható. There is no point. Nincs semmi értelme. It will never be found. Soha nem lesz megtalálva. I guess some of you believed in this, and some of you think I'm talking nonsense. Tudom, néhányan ezt elhiszitek, és néhányan azt But the time gondoljátok, will hogy come when you understand this. hülyeségeket beszélek, de el fog jönni az idő, amikor megértitek ezt. The time will come when you will understand this. El fog jönni az ideje, amikor ezt megértitek. That you cannot find something what you are already. Hogy nem találhattok meg semmit, amik That már you are eleve not vagytok. an object to be found. Hogy nem egy tárgy vagytok, amit meg kellene találni. Okay, I will try to explain it again. Megpróbálom még egyszer elmagyarázni. We are sitting here. Itt ülünk. We are sitting here like this. Itt ülünk így. And let's say És mondjuk somebody says, "Oh, I found it. Look, it's here." valaki mondja, hogy látjátok, én megtaláltam, itt van. And immediately our attention is like, "Whoa, wow, wow." És hirtelen mindenki figyelme erre fordul, hogy wow, And we itt fall van. in love in És this. szerelembe We esünk fall in love. Oh my God, so azzal, amit amazing. találtunk. Oh, yeah. Micsoda gyönyörű. Igen. Oh, cool. Micsoda szuper. How long you keep it? Milyen sokáig fog ez tartani? How long? Kérdezem, milyen sokáig? You tell me, how long? Mondjátok How long you meg. will be that excited? Milyen hosszan lesztek ennyire feldobódva? How long? Meddig? How proud I will gonna be from this? Milyen büszke leszel ettől? How long my success gonna last? És meddig fog tartani ez a siker? If you will find it, you will lose it. Ha megtaláljátok, akkor el is fogjátok veszteni. If it came, it will go. Ami jött, az menni is fog. As simple as that. Ilyen egyszerű. So don't look for it in an object. Szóval ne keressétek ezt egy tárgyban. Your mind might disbelieve what I'm saying right now. Lehet, hogy nem hiszitek el, amit As én I most said, mondok. Mint go to mondtam, another teacher. He can promise you, I'm gonna give you enlightenment here. menjetek más tanárhoz, aki megígérheti azt, hogy itt fog Be like nektek me. megvilágosodást adni. Legyetek olyanok, mint én voltam. This is right. Ez az, ami rendben van, ez az, ami igaz. Does it mean the rest of your life that you were wrong? Everything was wrong? Azt jelenti azt, hogy Everything was a mistake? hogy az életed eddigi minden történése And valójában it's right from this moment on. hiba volt, és csak majd azután a pillanat Is it után, hogy valaki possible? ezt odaadja nektek, csak utána lesz minden rendben. We fall in love with objects. Lehet, hogy ez így van. Egyszerűen szerelemben esünk dolgokkal. The object will never give us full satisfaction. Never. A tárgyak, a dolgok soha nem fognak teljes elégedettséget adni számunkra. You will get disappointed at some point. You have to. Mindig kiábrándultál fogsz válni egy ponton, hiszen ilyen a természete ezeknek a dolgoknak. So this event, oh my God, I found it. Szóval ez a történés, Istenem, megtaláltam. I know it. Tudom, Is it it? ez az, amiről szól az egész. What presence is presence for that event to happen? Milyen jelenlét van jelen, hogy megtapasztaljátok ezt a dolgot. Why aren't you interested in that? Ja, miért nem a felé fordulsz, és az iránt érdeklődsz? Why not to inquire that? Miért nem ezt vizsgálod? Is it not present? Nincs ez már eleve jelen? Now Most, itt és most. and now.
És most. And now. És most. And now. És most. And always. És mindig. Isn't it free now? Nem szabad ez most? Now. Most. And always. És mindig. As simple as that. Ilyen egyszerű az egész. What else do you want? Mi mást szeretnétek? Everything else will be just the mind giving more mind and mind and mind. We can talk about different things now. Minden más csak az lesz, amit az elme ad. Újabb és újabb dolgokat. Különböző dolgokról beszélhetünk, hogy mi lehet ez. Don't try to have the most extraordinary enlightenment. Ne próbáljátok meg a legkülönlegesebb megvilágosodást Or the rightest, megszerezni, vagy a legjobbat. the most proper one, a legtökéletesebbet. the most Advaita one, A legadvajtábbat. from the right lineage, A legmegfelelőbb vonaltól való. and from the most beautiful teacher. És a legcsodálatosabb tanártól való megvilágosodás. Just drop it. Csak It's egyszerűen not about that. engedjétek el, mert nem erről szól az egész. This is mind. Ez csak az elme. No matter how sophisticated. Teljesen mindegy, hogy mennyire gyönyörű vagy. And drop all the books you have read, especially about enlightenment. És dobjátok el az összes könyvet, amit olvastatok, különösen amik a megvilágosodásról szóltak. If you are still on the search, you have to drop it. Hogyha még mindig keresel, akkor itt az ideje, Because it also happens that they are giving us imagination of this. De mert sokszor az történik, hogy különböző elképzeléseket adnak. But this is only a map to bring you here. De ez csupán egy térkép, hogy ideig eljuss. And to see what's the menu, what's the map, and what's your reality and the food. És hogy lásd azt, hogy mi a térkép, mi a menü, és hogy mi a valóság, mi az igaz étel. When you go with the stick of knowledge, Hogyha a tudás pálcájával mész, through the hill, ahhoz a hegyhez, eventually you have to put the stick to the fire. végül a pálcát bele kell tenned a tűzbe. So all theory and Szóval the preference, you have to drop it. minden teóriát és minden preferenciádat el kell dobnod. To be really free. Hogy tényleg szabaddá válhass. Freedom gives you really peace. A szabadság tényleg békét hoz számodra. Where there is no peacekeeper or happiness keeper, Ahol nincs senki, aki megtartsa enlightenment a keeper, békét, no enlightenment keeper. a boldogságot, a megvilágosodást, senki nincs ott, aki megtartsa ezeket. You don't have to. Nem kell ezt tenned. Köszönöm. Thank you. Köszönöm. Most először vagyok itt, és egy kicsit izgatott vagyok. This is the first time I'm here and I'm a bit excited. Most ebédszünetben kimentem a közeli parkhoz, és egy kérdéssel jöttem vissza. In this lunch break I went to a park here nearby and I came back with a small question.
Elővettem azt a papírt, amit itt a bejáratnál kaptunk a tanítással, amit adtál. I took the paper which we got here at the entrance with the teachings you gave. I forgot the message. But it was very important because that message. Elfelejtettem az üzenetet, de nagyon fontos volt. Mert az indított el egy eseményt. Beszélsz angolul? Inkább fordítsd. Okay, yeah. Mert az indított el egy eseménysort. This message started happening. Eszembe jutott, hogy legutóbb, mikor egyszer abban a parkban ültem. It came to my mind that one time I was sitting in this park already. Jött egy varjú, és egy madárfiókát elragadott egy fészekből. Mi a varjú? A crow was coming and took a little bird from a nest. És hát a kisfióka szülei jajveszékeltek, és kiabáltak. And the little bird's parents were just crying out loudly. And maybe the message was there is no bad or good, and the thinking about the belief is inkább mondom. Szóval, hogy az se... Az volt az üzenet, hogy nincs jó és rossz talán. És hogy az a hit, hogy nem minden jó. And that belief that not everything is right or good. Hogy az is rendben van. That's also okay. És eszembe jutott ez a jelenet a fiókával. And this picture, this whole scene, this happening just came to my mind. És utána, fél perc múlva, and after around half a minute, jött egy varjú, bemászott egy bokorba. A crow came again and crawled into a bush. És éreztem, hogy ez egy nagyon érdekes bokor, mert nagyon mélyre belement. And I was just feeling that this is a very interesting bush because the crow was crawling very deeply into the bush. És egy pici fehér tojással jött ki onnan. And the crow came out with a little small white egg inside his mouth. Szóval nagyon érdekes volt ez az élmény, mert utána elkezdtem gondolkodni. So this experience was very interesting because after I started to make my mind around it. Most nem tűnik olyan fontosnak. It doesn't seem so interesting at this moment. Úgyhogy nem is tudom, hogy mondjam. So I don't really know if I should say it or not. De nagyon érdekes volt akkor. But it was very, very interesting at that moment. Úgyhogy nem tudom, hogy ilyenkor érdemes-e megkérdezni, vagy nem. So it's I don't know if it's worth to put a question or not to you. It's a question to you. Ez a kérdés számodra. It's the question to you. Is this message which I was trying to show today and yesterday clear for you in a way? Az, hogy az üzenet, amit ma és tegnap át szerettem volna adni nektek, az mennyire világos számodra? Talán egy ponton még nem teljesen. So there is maybe a point where it's not 100% clear for me. Yes. So let's have a look. Igen, szóval nézzük meg, vizsgáljuk meg. Hogy hol van a gondolatoknak a felelőssége, mert ugye van ez a megközelítés, hogy hogy van egy teremtő ereje annak, hogy mit gondolod. So where is the responsibility of the thoughts? Because there is a kind of approach which says that there is manifesting power behind the thoughts. Okay. Rendben, okay. Okay, let's try to go back to the basics of the subject. Menjünk vissza a legalapokhoz ezzel kapcsolatban. The thing here is that there is no entity inside.
A dolog itt, hogy nincsen bennünk inside of us. senki. When you really look and inquire, you will see that there is no owner of the thoughts. Hogyha megnézed tényleg, és valójában megvizsgálod, akkor azt látod, hogy nincs ott senki, aki a The tulajdonosa thoughts lenne are a happening by gondolatoknak. themselves. A If gondolatok you meditate csak or if you történnek. sit and inquire, you notice Ha meditálsz, that the thoughts are coming on their own accord. meditálsz vagy vizsgálódsz, akkor meglátod, hogy ezek And there is maguktól no törnek. entity inside here. There És is no nincs. entity there and nowhere here És nincs senki ott benned, vagy bárki másban itt körülöttünk, who is doing thinking. aki csinálja ezt a gondolkodást. Maybe for you it's not yet investigated because, as you say, it's your first satsang. But what I would recommend is to really check if you can find entity inside. Valószínűleg számodra ez még nem teljesen világos, vagy nem vizsgáltad meg teljesen, hiszen ez az első szatszangot, The entity who is doing vizsgáld meg, thinking. hogy van-e ott valaki, mert csak a valaki csinálhatná Because a we gondolkodást. take something non-existent to be real. Mert azt gondoljuk, hogy valami, ami nem And is this is a létezik, cause of igaz. suffering. És ez az, amiért valójában This is szenvedünk. a cause of anxiety. Ez az, ami miatt idegesek vagyunk, vagy nyugtalanok This vagyunk. is a cause of most of the questions. Ez a legtöbb kérdésünknek az oka. Ez áll a hátterében a legtöbb kérdésünk. We imagine something which is not there to be there. Elképzeltünk valakit, vagy valamit, hogy ott van, ami valójában nincs ott. When I'm asking you, are you present or are you aware? Amikor megkérdezem azt tőled, hogy jelen vagy-e, vagy tudatos vagy-e, We notice that we are aware now. akkor legtöbben It's azt mondjuk, easy. hogy igen, jelen vagyunk, tudatosak vagyunk. Ez könnyű. But there is an assumption, under-investigated assumption inside, De van egy olyan vagy olyan meggyőződés bennünk, that what is aware, hogy az, it is independent entity, ami jelen van, vagy responsible for thinking, emotion and everything. ami tudatos, ez egy különálló entitás, aki If we really look, we will see felelős a this is gondolatokért, not az true. érzelmekért, de ha tényleg megvizsgáljuk, akkor it ott is nincs not senki. inside. Vagy nincs bennünk senki. It manifests as thinking. Úgy manifestálódik, mint gondolkodás. And that what is aware, És az, ami ennek tudatában van, and that what is experiencing this moment és az, ami ezt a in pillanatot all of you tapasztalja mindannyiunkban, is just the act of being aware. az egyszerűen csak a jelenléte. By no one. Senki általi jelenléte. You don't have to think to be aware. Nem kell You are gondolkodnod ahhoz, hogy jelen legyél. Jelen vagy. And I call it also our natural state. És úgy is hívom, hogy We ez are- a természetes állapotunk. Before we think we are. Azelőtt, hogy gondolkodnánk, vagyunk azelőtt, We are hogy gondolkodnánk. before any statement can be given. Vagyunk azelőtt, hogy bármilyen kijelentést tehetnénk. We are always. Something is always. Mindig vagyunk. Valami mindig van. And in this always, És ebben a mindigben thought arises. merülnek fel a gondolatok. I, Én, me, enyém, mine. enyém. It's just a memory. Ezek It's just a csak- habit. Ezek csak emlékek, ez csak egy megszokás. How does the I manifest? You tell me. Hogyan manifestálódik In az what én? form? Milyen formában? Mondd nekem, hogy ez hogy lehet. In the thought, Egyszerűen a gondolatok. I had this, I think that, I would like this, I would not like that. Én nem szeretem ezt, én gondolom ezt, én szeretném ezt, én nem szerettem ezt. But where is the owner of the thought? De hol van a tulajdonosa ezeknek a gondolatoknak? Who is the owner of this body? Hol van a tulajdonosa ennek Can a it be testnek? found? Valójában megtalálhatod ezt? We have the experience. Van egy tapasztalásunk róla, We have the experience. This is an experience. ez egy tapasztalás,
but I cannot find the owner of this experience. De nem tudom megtalálni a tulajdonosát ennek a tapasztalásnak. And this is shocking, I would say. És ez elég Quite shocking. Elég sokkoló elsőre, azt mondanám. Because we take this to be us. Mert ugye ezt azt gondoljuk, hogy mi vagyunk, de ez állandóan változik. We take for real what we see. Forgetting hiszük azt, amit látunk. That what we are seeing is changing. Elfeledvén azt, hogy amit látunk, folyamatosan változik. Am I my last thought? Where is it? És hol van most például az utolsó gondolatom, ami volt? Am I my last mood? Where is it? Én vagyok az utolsó érzelmem, utolsó gondolatom. Hol van ez most már? A legutóbbi. All of it is disappearing. Mind csak eltűnik. Where is it? Hol van valójában? So I would say just focus on that. Szóval azt mondom, egyszerűen csak vizsgáld meg ezt, figyelj el. The rest of the answer which I can give you means nothing, really. Minden más válasz, amit adhatnék neked. And to be honest, I'm not such a good, sophisticated answerer. Minden választ, amit valójában annak semmi értelme nincs. És hogy megmondjam, maybe for some I would be okay, I don't know. Nem vagyok egy nagy válaszadó. Lehet, hogy néhányatok számára igen, de én úgy érzem, hogy nem igazán tudok válaszokat adni. But do we really want to have this? Tényleg arról van szó, hogy ezt meg akarjuk ragadni? Or we want to really understand what we are? Vagy tényleg meg akarjuk érteni azt, hogy kik vagyunk valójában? Not mentally. Nem az elménk által. But deeply. De tényleg mélyen. And I was the one who had really lots of questions in my life. És én az voltam, akinek tényleg nagyon sok kérdése volt. What should I do in life? Életében, hogy mit kéne csinálnom az What's életemben. Good? Mi jó? How to choose the right path? Hogyan válasszam a megfelelő utat? How to be utat? the best way possible? Hogy lehessek a legjobb, aki lehetek? How to fulfill myself? Hogyan töltsem be a feladatomat? How to serve? How to be the best possible way? Hogyan szolgáljak, hogyan lehessek a legjobb? And I didn't find the answer how. És nem találtam választ, hogy hogyan. I didn't find the answer how, and I didn't find the best way. És nem találtam meg a legjobb utat. But all these questions disappeared completely. De mindenféle kérdésem, ilyesmi kérdésem egyszerűen eltűnt. And the freedom it gave, I would never imagine myself. És ez a szabadság, amit ez adott, hogy eltűntek ezek a kérdések. Freedom of not having questions. Soha nem gondoltam, hogy and not having doubt. Ad, hogy nincsenek kérdéseim, hogy nincsenek From that moment on, I had never any question about life. Never. És attól a pillanattól kezdve soha többé nem volt kérdésem. And I had never doubt about it. És soha nem volt kétségem az életben. And if I would never imagine this possible. És soha nem gondoltam, hogy ez valójában lehetséges. And every time I check, I always find the same answer. I am before anything what can be said. És bárhányszor megvizsgálom, ugyanez a válasz, anything what can be experienced. Vagyok azelőtt, hogy bármit is tapasztalnék. And it is always satisfactory. Bármit. No matter what's on the surface. Gondolnék, és ez mindig teljesen elégedett, teljesen mindegy, hogy mi van a felszínen. Yeah. Köszönöm. Thank you. Thank you. Jó. Ha már fáradok, akkor szólok. Vagyok neked. Jó, ha valami vagyok, akkor fognak zavarni. Jó, hogy kell. Jó. Ha fáradok, akkor majd úgyis érezzük. So, my question is... Az én kérdésem az... Like, I can say I'm aware all the time. Látom, hogy mindig tudatos vagyok. And then if I go, okay, so who is aware? Like,
if I say who is aware. Tehát amikor a kérdés megjelenik, hogy ki van jelen. Like there isn't, I can say there's no separate me controlling anything. Látom, hogy nincs senki különálló én, aki ott bármit is kontrollálna. Well, then it seems like, it doesn't even just seem like it's, I can only be awareness. Like, that seems to be the only thing. De akkor az egész úgy tűnik, hogy én nem lehetek más, csak a tudat maga. That is happening at all. So then it's like awareness is experiencing somehow through Ez olyan, mint hogyha through the body, or I don't really get it. I sort of get it, and I don't get it. A testen keresztül, de nem igazán tudom elmondani, hogy mi ez. Okay, let's have a look again. Oké, akkor nézzük meg ezt újra, vizsgáljuk meg. Tell me again. Mondd el ugyanazt, amit most mondtál. Like, if you say, are you aware? Szóval, amikor azt mondom, hogy én tudatos, és akkor megnézem. If you are aware? Yeah, and the answer is always yes. És a válasz mindig az, hogy igen, jelen vagyok, tudatos vagyok. It's the most fundamental thing that I have experienced so far. Ez a legalapabb dolog, amit eddig bármikor is tapasztaltam. There's just awareness. Yes. Szóval, hogy csak a tudatosság van. Always, with no effort. Yes. Mindig, It just happens. Yes. mindenféle erőlködés nélkül, egyszerűen csak történik. But I do have confusions between, okay, so all that's going on, I'm not doing anything, I'm not running my life or growing my hair, any of that stuff. Szóval akkor összezavarodom, mert ugye semmit nem én csinálok, nem nekem nő a hajam, nem én csinálom a dolgokat, de... But life seems to want to push certain things, like habits and desires. I don't know if it wants, it just pushes. It's different. Yeah, maybe it's... De úgy tűnik, hogy az élet néhány... I don't know if it wants, it just pushes. Néhány megszokást akar így nyomni, meg néhány szokás. Azt mondja, Nitya mondja erre, hogy nem tudom, hogy az élet ezt akarja, egyszerűen csak csinálja, csak nyomja. Yeah. I mean, like, I don't want to, there's no real I here. There's no separate I controlling things. But of course, as a human, there are preferences. Similarly to you had some problem with your child and you put some limits. Yeah. So because you're not going to say, oh, it's fine, whatever, you're not going to do that. No. There's a sort of something going on. Yeah. And similarly, like I have had a lot of anxiety recently, and it's enough to pull me away from remembering to remember that I'm just awareness. Szóval ez történik ez az egész mégis, hogy itt van egy személyiség, akinek vannak gyerekei, akikről gondoskodni kell, és Nitya mondta, hogy igen, de hogy ez mégis időnként például ideges voltam, és ez elvitte a figyelmemet arról, hogy ott vagyok, mint tudatosság maga is. Yeah, so it's kind of like there's two things going on. I feel like I might as well have a more enjoyable experience in this body, right? So I do some things related to that, like eat if I'm hungry and stuff like that. So there's definitely confusion. Szóval például szeretnék egy jobb tapasztalást, és elmegyek enni valamit, tehát ezt mégiscsak csinálom, szóval eléggé össze vagyok zavarodva, hogy akkor hogy vagyok, de mégis csinálok valamit. Yeah, it's a bit like I'm not trying to control everything, but I need to respond to some things that have pressing. Yeah, that Nem akarok semmit kontrollálni. There is awareness, but I... Yeah, exactly. De mégiscsak válaszolnom kell valamire is. There is awareness, of van course. Tudatosság, de én. There is awareness, of course. Teljesen fundamentally, I see. Tudatosság alapjában véve, de ott van én. Fundamentally, I see it's easy. I know. Alapjában véve látom, hogy ez könnyű. Tudom. Én tudom. But I? De én?
This is thoughts. Ezek No? gondolatok. Thoughts which are arising right now. Ezek gondolatok, amik most merülnek fel. Are you those thoughts? Igen. Ezek a gondolatok vagy te valójában? In the real moment you have to catch it, not in in a reflection, because it will not give you anything. Ebben a pillanatban kell ezt megfognod, nem a megvizsgálódásban, So right now, mert ott nem fog sikerülni. Szóval most ebben a pillanatban. Are you the thinking? A gondolkodásod vagy? I'm not Nem. the thinking. But it feels incomplete because I keep going to, but awareness is doing everything. So Are you doing it? Are you doing it, or it's just happening? Nem a gondolkodás vagyok, de úgy tűnik, hogy hogy nincs még beteljesedve, hiszen... Are you doing this moment, what's happening, are you doing it, or it's happening? Csinálod te ezt a pillanatot, vagy egyszerűen csak történik? It's happening. Történik. I do seem to be directing a little bit of it because De úgy tűnik, mintha ezt valahogy egy picit irányítanám én. So you want to direct everything, actually. Szóval He wants to mindent direct everything. He wants to direct awareness. A tudatosságot You is want to irányítani direct awareness. szeretnék. Oh, now I'm awareness. This is good. Most én a tudatosság This vagyok. is Na, good. ez szuper. This is ez good most already. Jó. Ez már nagyon jó. And now I'm this. Oh no, this És is most not ez good. vagyok, de ez nem jó most. This is not good. Doing the seeing from awareness. Look, the mind wants to jump in there. Awareness is easy. Awareness is witnessing this moment. Awareness is present to this moment. And when you describe after, könnyű. Secondary, after, you say, oh, I was there, I was there, I'm there, and now I'm here. Az, ami mindez után jön, hogy én ott voltam, és most itt vagyok. So the mind wants to be everywhere, in charge of ez everything. az elme, ami szeretne mindenhol ott lenni, mindenben. After you speak about it, no, you say the awareness is easy. It's easy. It's profound, and I can see that it's there. Azt mondod, hogy a tudatosság egyszerű, ott van, látod? And look what's happening. És aztán nézd, mi történik ezután. And after that there is a reflection about that. És utána jön egy vizsgálódás, vagy megvizsgálása ennek. Arról. After that there is a reflection about that. And then you are in the reflection. És már is belemerültél a vizsgálódásba. Azután about that and arról, erről. This is original. Az, ami van, az eredeti. Don't be caught in translation. Ne vessz el a fordításban, hogy mi történik. Focus on what is easy right now. Fókuszálj arra, ami könnyű most. This feels easy, no? Ez könnyű, nem? Könnyű. It feels easy when there isn't other pressures going on, let's say, but if there's könnyűnek tűnik, amikor that's the question about kind of confusion of life. If life is pushing something strong, amikor az élet valami erőset hoz, I've got to deal with this particular thing that's happening because valami dologgal kell foglalkoznom, mert ez stresszes. Like it seems evasive to not deal with it. But this is theoretical problem at the moment. Well, right now it's a theoretical. De ebben a pillanatban csak elméleti probléma. Igen, ez most csak egy elméleti But we cannot do externally these things. It's you speak a theoretical problem right now. Most csak and will not lead you anywhere. Egy teóriáról beszélsz, ami sehova nem fog vezetni. Because I'm trying to find, when I'm in these situations, which you want to control it. Mert you want to control it for the future. Hogy ezekben a dolgokban hogyan tudok jelen lenni, és szóval kontrollálni szeretnéd ezt a jövőben. Igen. But you caught yourself, you see it right now. De legalább elkaptad magad, és látod. Ez nem vezet sehova. And I will not give you the answer, nobody would. És nem fogok neked választ adni, senki nem fog erre For instance, I'm gonna answer something. Hát mondjuk azt, hogy megválaszolnék valamit. And then you would do the answer. És akkor tennéd a választ. Yeah. And you will be doing what I recommend. És azt tennéd, amit én mondtam neked, hogy tedd. Mind pretty busy. Ez csak az elme eléggé, pretty busy. Eléggé elfoglaltan. I'm gonna give you advice. Please do my advice. Adok neked egy tanácsot, hogy kérlek, tedd azt, amit tanácsolod. It will lead nowhere. Ez Forget it for a moment. Forget it.
Get clear now. Engedd el, legyél most Really get clear now. tisztán az, ami vagy. And then this now you naturally will discriminate what is what. És akkor ebben a pillanatban természetesen So is el fogod being tudni here különíteni, hogy mi difficult? micsoda. Szóval itt lenned nehéz most? Is being aware difficult? No. Nehéz ébernek lenni? Nem. Is being aware, is awareness demanding something from this body? És a tudat bármit is szeret, de ettől a testtől? No. Nem. No. What is first? Mi van először? What is first? This the fact that something is, Mi van először, hiszen az tény, hogy valami van. or somewhere where I'm gonna point soon. Vagy az, ahova én most mutatni fogok. Az In is. other words, what's first? This thing, Szóval más szavakkal, or mi, what you gonna think in a moment? mi van előbb, ez a dolog, vagy az, amit Or what gondolni you're gonna fogsz feel in the moment. egy pillanat múlva, vagy amit érezni fogsz egy pillanat múlva. So our condition is, Szóval az a kondicionáltságunk, please be with me on this page. kérlek, figyeljetek jól erre. Our thing is to think, believe Az a dolgunk, vagy azra kondicionáltuk magunkat, hogy gondoljuk, vagy that we are elhiggyük, this body and our reflection hogy and ez a test our vagyunk, vagy a translation vizsgálódásunk, and vagy a our thought and our fordításaink, vagy emotion. gondolataink, vagy az érzelmeink, That this is us. hogy ezek mi vagyunk. But this is the experience, De ez csak a tapasztalás, which constantly changing. ami folyamatosan örökké változik. Don't expect so much from that, Ne nagyon várj bármit ettől, because you're gonna be disappointed. mert folyamatosan ki fogsz ábrándulni. We all will be disappointed when we Mindannyian. rely on the conditioned thing. If we rely on the conditioned thing, this only, Hogyha a kondicionált dolgokra figyelünk, no matter how I'm gonna try, I'm not gonna be saint. I'm sorry. nem teljesen mindegy, hogy mennyire próbálom, nem leszek I'm gonna szent, make mistakes. szent, és hibákat fogok véghez vinni. We are demanding from the conditioned thing, we are demanding from the past to be perfect. Azt várjuk, hogy a múltunk This is past. tökéletes This is legyen. Ez past. a test, mi csak a múlt vagyunk. Our thoughts are coming from the past. A gondolataink a múltból jönnek. This is past. Mind csak múlt. So we are demanding from this so much. Olyan sokat várunk el ettől a múlttól. This is crazy. Ez nagyon-nagyon őrület. It's completely Ez crazy teljes nonsense. bolondság, teljes bolondság. I'm already conditioned. Teljesen This is kondicionálva already vagyok. conditioned. Ez, ami van, ez már egy kondicionált This is dolog. already conditioned. Ez itt már kondicionált. Are you that conditioning on Ez a me? kondicionáltság vagy? You are watching this. Ezt csak figyeled, nem ez You are vagy. prior to this. Ez előtt te Not már as a vagy. concept, but as a Yes. reality. Nem mint egy koncepció, Exactly. hanem mint a valóság. Compassion normally arises straight away, or forgiveness, or oh my God, it's fine, I'm És good. az perfect. együttérzés, a megbocsájtás automatikusan megjelenik, hogy ó, Istenem, rendben No, vagyok. minden you don't rendben. have to love yourself. You naturally think I'm okay. You know. Nem kell szeretned magadat, hogy jól vagyok. What a relief. Hogy milyen megkönnyebbülés ez, hogy ezt se kell csinálnod. And then the problem or something arises. És amikor As a you say, the probléma, challenge, vagy anxiety. bármi felmerül, vagy It's kihívás, past. az már múlt. Really. Conditioning coming back. Only. Az csak a kondicionáltság újra és újra megjelenése. Don't focus on the past. Ne figyelj a múltra. Focus on the only real thing. Figyelj csak arra, ami valódi. Just being aware. Csak légy jelen. Légy tudatos. Presence to this and that Jelenlét. and that and that. Csináld ezt, tegyem azt. Presence to that. Légy jelen ebben. And imagine applying this to all the humans and all the world. És figyelj csak meg, hogy mi lenne akkor, hogyha ezt az egész
Everything is fine. Minden az egész világra And ugyanígy everything is the kivetíted, way akkor it can be only. minden úgy van rendben, ahogy van, és minden csak And nothing is wrong. úgy van, ahogy lennie kell. Semmi probléma nincsen. Nothing is wrong. Semmi az égvilágon. Nothing could ever be wrong. Soha nem is lehetett semmi rosszul, vagy nem jól. So it's this, yeah. Szóval, igen. And I would say this is the only real thing. És ezen kívül csak ez az egyetlen valódi dolog. Tényleg. But let's us not make into the statement or something. Just you know the experience of it. De nem nagyon próbáljunk ebből egy kijelentést vagy megoldást csinálni, egyszerűen csak figyeld annak a tapasztalatát. So, not knowing what to do is much better than knowing what to do. Szóval nem tudni, hogy mit csinálj, sokkal jobb, mint hogy tudni, Not knowing how is much better than nem to tudni, know how. hogyan, sokkal jobb, mint hogy tudni, hogy hogyan. Because if you know how, you might be Mert ha not tudod, knowing hogy really. hogyan, akkor lehet, hogy nem lesz az neked annyira jó. So it's different ease, no? It's different. Ez egy különb könnyedség, ugye? And in the when the challenge comes, És amikor a kihívás jön, the past talk. az már csak a múlt. It's not a judgment, it's just realization. A múlt beszél, és ez nem egy It's not the elítélése judgment, it's just annak, clearly ez seeing. csak látni azt, hogy mi történik valójában. Do I have to solve this, solve this, solve this? Oh my Hogy God, I látod have to azt, hogy solve meg this. akarom oldani, meg kell Can I really solve it? Szóval tényleg meg tudom oldani? No matter how much you try. There is a saying from the Bible Akár also. mennyire próbálod. I don't know if it's from Bible actually, I can't remember. Van egy idézet With a the Bibliából. good intentions, the hell is made of. Igen, arról szól, hogy a pokolra vezető út jó But szándékkal don't van make it wrong, you know. kikövesztve. I mean that if you only focus on being good, De ne being vegyétek, right, tehát, hogy do good, ne értsétek félre, szóval ne arra and fókuszáljatok, hogy csak you're jók obsessed that legyetek, you have to do it this way. és megszállottá váltak, hogy ezt így kell tennem, így kell For csinálnom. me, it's a description of suffering. Ez pontosan a szenvedéshez And fog vezetni there is titeket. in the bottom of that, there is a misunderstanding. És mindezek alatt csupán egy félreértés áll. Mindezek mögött. Everything is fine. Minden rendben van. You are not that. Nem az vagy. Nem a történet. And who blame for our conditioning? Who are we going to blame? És kit fogunk hibáztatni a kondicionáltságunkért? It's good to find the one, no? Jó találni valakit, akit hibáztathatunk, igaz? But if we really look, De ha tényleg valójában megvizsgálod, we cannot find nem találunk the semmit. only one to blame. Egyetlen egy valakit, akit Not yourself, not even your parents. nem minket, nem a szüleinket, grandparents. vagy a nagyszüleinket se tudjuk hibáztatni ezekért. It's nonsense. Ez teljes nonsens. It is what it is. Olyan, amilyen. Isn't it relief? Nem egy fellélegzés, nem egy megkönnyebbülés. Thank you. Köszönöm. The truth will set you free. Az igazság szabaddá tesz. From yourself. Önmagadtól. What relief.
Someone else? Valaki? Wanna try? Megpróbálja? Somebody wants to be free, maybe. Valaki, aki szabad szeretne lenni talán? Actually, it's really not for me. Nem igazán számomra van. Maybe not today. Talán nem ma. Maybe tomorrow. Talán holnap. Or you feel good inside. Vagy jól érzed magad ott belül. Peaceful. Free. Szabadon ettől a formától. Azért nem szeretek kérdéseket föltenni, mert mindig, amikor már haladnék afelé, hogy fölteszem. I don't like to put questions because every time I'm going into the direction I want to put a question. Tudom, hogy nagyjából már megvan a válasz. In that moment I already kind of have an answer. És általában kihagyom ezt a lépést azért, hogy feltegyem ezt a kérdést. So that's why I am skipping this step of putting a question. De valójában egy van, ami jelenleg mozgat. But there is one which is moving me. I don't know it in Hungarian. Nem tudom, how to stay independent and plus being compassionate at the same hogyan time. legyek független, és hogyan legyek együttérző ugyanabban a pillanatban. How to be independent and how compassionate. To be compassionate in the same time. When you stop trying. Egyszerűen hagyd abba, hogy megpróbálod. When you really stop trying. Amikor megpróbálod nem csinálni ezt. When you really recognize your nature. Amikor tényleg then you have to do nothing about természetet, akkor nincs ezzel bármit is kezdeni. You have to do nothing about it. When you recognize your nature. Semmit kezdened, hogyha felismered azt, hogy ki. You might find yourself being compassionate and independent, not even wanting that. Azzá válsz, tehát nem igazán fogod ezt akarni, hogy az legyél, mert egyszerűen But az why this question? Why you want to be independent and compassionate? És miért van ez a kérdés, hogy független és együttérző szeretnél lenni? I'm struggling with staying centered. Mert hogy a középpontomban maradással vannak kihívásaim. In quite all of my personal connections. A személyes kapcsolataimban. We know the struggle. Ismerjük ezt a nehézséget. It never works. Soha nem működik. It actually never works. It's a very hard job. Nagyon-nagyon nehéz munka, soha nem fog. You might be temporarily satisfying, but never fully. Teljesen nem fognak működni, talán részlegesen azt It might give you temporary satisfaction, but never fully. Hogy jól most működik, de aztán soha nem fog véglegesen kielégíteni egyetlen személyes. Underneath there is a fear that if you will not try, it will fall apart. És alatta mindig van egy félelem, hogyha nem eléggé Because if we want to rely on our conditioning, we have to be disappointed. Mert hogyha a kondicionáltságunkra hagyatkozunk, akkor nem kérdés, hogy people will not meet our expectations. Ki fogunk ábrándulni, az egónk soha nem fogja. Our conditioning is not meeting our expectation. You will be disappointed about yourself many times. Az elvárásainkat, ezért aztán mindig kiábrándultak maradunk. So if we really want to rely on something what is conditioned,
Szóval tényleg arra akarunk hagyatkozni, ami it's gonna kondicionál, be a failure. az I'm állandóan telling you, it's gonna be a kiábrándultsághoz failure. volt vezetni, állandó The only freedom you bukáshoz. can really have, and you can always rely on, always, it's the freedom of your being. Az egyetlen dolog, amire mindig számíthatsz, az a saját lényed szabadság. I don't know if it's a sign of anything. If I'm gonna tell you that in my experience, I really can confirm that Nem tudom, only hogy, recognizing my nature gave me any satisfaction. nem tudom, hogy ez jele számodra, hogy ez mondtesz valamit, de az én tapasztalásomban csak az adta meg bármi nemű elégedettséget, hogy felismertem azt, aki And vagyok. it caused that those kind of questions just do not arise. És azt okozta, hogy ezek a kérdések, amikről most is beszélünk, egyszerűen csak nem, persze merülnek már. So if you struggle, Szóval, hogyha még szenvedsz, vagy if you experience discomfort, hogyha a diszkomfortot, vagy kétkedést érzel, or if you feel that you really want to do something, és vagy azt érzed, hogy tényleg valamit akarsz csinálni, I really recommend you to inquire your nature. akkor tényleg azt javaslom, hogy kezd el kutatni a Because here természetedet. there is a thinking, let's say this is the thinking. Mert itt van egy csomó gondolkozás. Thinking, A gondolkozás intention, a leads to szándék, another thinking, another intention, another thinking, Szándék, another intention. gondolkodáshoz vezet, egy másik szándék újabb gondolkodáshoz vezet. So there is always movement in this. There is always some tension in there, some Szóval subtle tension. Ebben mindig valami mozgás van, mindig valamilyen feszültséget fogsz ebben And you tapasztalni. want to be compassionate and free És együttérző és szabad szeretnél lenni. doing these things. Ebben a feszült csinálásban. So what else you will experience if not hesitation, if not a movement, if not anxiety? mi más lenne a tapasztalásod, mint türelmetlenség, feszültség, hiszen erre figyelsz. Just recognize Csak ismerd fel, that you are free to do nothing for a moment. hogy szabad vagy, megteheted azt, hogy ne csinálj semmit. Empty yourself from the intention. Ebben a pillanatban, hogy kiürülhetsz a Empty szándékoktól. yourself from knowing what's good and what's bad, Kiürülhetsz attól, hogy mi jó what's és right and what's wrong. mi rossz. Compassionate and free. Forget it for a moment. Mi az, hogy szabad, és mi az, hogy Just együttérző. forget it. Egyszerűen csak felejtsd el, ürülj ki ebből. You're free. Szabad vagy. There is nothing expected from you. Nothing. Semmit nem várnak el tőled. So, non-expectation is first, or we were born with expectation? Szóval az elvárásmentesség az első, I vagy was elvárásokkal születtünk? 44 years ago, straight away with the expectation. Szóval én 44 To fulfill my éve life. elvárásokkal születtem, hogy hogyan teljesítsem az életemet. To be compassionate and free. Hogy együttérző és szabad legyek. Or this concept show up on the way. Vagy ezek a koncepciók csak az úton kezdenek el And felmenni. belief in this concept show up on the way. És a hit ezekben. So what's szintén- original? What's original in us? Szóval mi az, ami eredeti, ami örök bennünk? Freedom is original. A szabadság. Even when the child is born and the child cannot even walk, cannot talk, cannot think, Amikor a none of these gyermek things. megszületik, és még nem is tud The gondolkodni, mother already beszélni, know not to expect too much. a szülő már Really? tudja, hogy ne igazán Or várjon it el has to tőle learn túl sokat, vagy not to hogy, expect too vagy hogy much. meg kell tanulni, hogy ne sokat várjon a gyermektől, hiszen nem képes semmire. Valójában. It's free. Szabad, eleve szabad. But then with aging, the De aztán expectation elkezdünk öregedni, és come after one after another. aztán jönnek az elvárások az egyik And a we want másik to live this expectation life. És aztán elkezdjük akarni élni ezt az elvárások életét. Be good, Hogy hogyan legyünk jók, be the best, hogyan legyünk a legjobbak,
But for me at the moment, freedom itself is the expectation. Yes. De számomra ebben a pillanatban a szabadság az elvárás. Igen. Yes, igen. Freedom. So, what kind of freedom would you like to have? Szóval milyen szabadságot szeretnél? Free freedom. Yes, you can't have it? Yes, you can. Nem lehet meg ez neked? Then go for it. Akkor egyszerűen csak... There is something which is stopping you from that? Menjél érte. Van bármi, ami megakadályozna ebben? You believe you cannot dance, jump, whatever you feel like doing? Azt gondolod, hogy nem ugrálhatsz, nem táncolhatsz, amit csak szeretnél? But you don't have to do even that to be free. De még ezt sem kell csinálnod ahhoz, hogy szabad legyél. You don't have to do even that to be free. You don't have to do even compassion to be free. You don't have to be free. Még az együttérzést sem kell csinálnod, még because fundamentally you are szabadságot already. Se kell csinálnod, mert ez vagy alapjaiban. But I'm not speaking to you as a personality. I'm speaking to that what is prior to our setup. Nem a személyiségedhez beszélek, hanem ahhoz, ami a kondicionáltságunk előtt van. This is the only source of energy, the source of true freedom, the source of enjoyment. Csak ez az egyetlen örömforrás, egyetlen energiaforrás. A többi az csak szuper. You can enjoy it, but it will not give you satisfaction you really want. Persze élvezhetjük, de nem igazán fog neked olyan elégedettséget adni, amire vágysz. It's like Papaji writes in the books nicely. Írja a könyvében. There is somebody swimming in the ocean. Van valaki, aki éppen úszik az óceánban. Swimming in the ocean, and it says, I want to go to deep to the ocean. És azt mondja, hogy mélyen, I want to go deep, really deep to the source. Merülni really deep I want to go. De csak úszik. Faster. Gyorsabban. Then stop moving. Stop doing anything. How come? Oh my God. Álljál meg. I mean, are you crazy? Stop moving. Már, hogyan, I mean, come on. Are you joking? No? You're joking. Csak viccelsz. No, I'm not joking. Nem viccelek. I'm not joking. Just stop doing anything. Csak álljál meg. Áld meg a csinálást. És aztán szépen. You don't have to do freedom. Nem kell a szabadságot csinálnod. Nem kell az együttérzést csinálnod. You don't have to do enlightenment. Nem kell a megvilágosodottságot. Who made this term enlightenment? Tell me. Ki találta ki ezt a szavat, hogy megvilágosodás? Enlightenment was first, this term? Vagy a megvilágosodás, mint kifejezés volt először? This is just a pointer. Ez csak egy mutató. But it's not to pray for enlightenment and bow to enlightenment. De ez nem azért We made it an object. a megvilágosodásért, vagy lehajoljunk érte. Ezt egyszerűen egy tárgyát tettük, egy dologgá. And enlightenment, even this term was found to bring us to the clarity of that what is original, ever-present, simple, always. És maga a megvilágosodást is csak csupán egy mutatónak kezdték el használni arra, ami mindig is voltunk, amik mindig is szabadok vagyunk, ami már eleve adott volt. Something available for everyone. Ami mindenki számára eleve adott. Not for chosen being in ancient times. Csak a régmúlt idők kiválasztottjai számára, hanem számodra is. Just discriminate concept from the reality. Egyszerűen csak különítsék el a koncepciókat a valóságtól. Menu from the meal itself. A menüt az ételtől, a térképet a valóságtól. A tereptől.
Yes. How can I help you? Hogyan segíthetek neked? I don't know if there is any question. Nem tudom, hogy van-e egyáltalán bármilyen kérdés is. Just a lot of suffering. Csak egy csomó szenvedés. Right now? Most is. So you're think about something right now, yes? Szóval About some stuff right now. gondolsz valamire most ebben a pillanatban, igaz? Valami dolog. Then I believe there is suffering. És aztán azt elhiszem, hogy akkor van szenvedés. You are watching the stories which are showing up, yes, in the brain. Látod a történeteket, amik az elmédben feljönnek. It's okay. Teljesen rendben van. You want to focus on that? Erre szeretnél figyelni továbbra is? You want to focus on that? Or you want to step out from that for a moment? Erre szeretnél figyelni, vagy egyszerűen ki szeretnél lépni ezekből egy pillanatra? I'm so afraid when it comes. Olyan Afraid of what? félek, amikor I ezek feel jönnek. taken Félsz by mitől? this. By what? Hogy ezek a dolgok, When this story comes. hogy ez a történet engem And felemész. it's all over. Okay, És egy hold on, csomó. hold on. Oké, várj egy kicsit. You feel taken by this, but you are not taken by this. Úgy érzed, hogy ezek We feel eltemetnek, de taken by this, nem but we are not temetnek el. taken by this. De soha nem fognak ezek eltemetni. The mind is speaking the story, oh my God, I'm taken by this, but I'm not taken by Az this. elme mondja ezt a You are not történetet taken csupán, by hogy this. ez This is a felülkerekedik rajta, confirmation. This de moment nem is a fog. confirmation. Ez a pillanat ennek az igazságát The mutatja, hogy awareness nem. is surviving this moment the way. A tudatosság ebben a pillanatban is itt van, és túléli ezt az egészet. The awareness is surviving this moment perfectly. This moment with suffering, with the mind Még a complaints, with emotion, with everything is az surviving. érzelmeket. You are surviving this moment. Túléled ezt a pillanatot. Az, ami vagy, az Everything túléli. is perfect. Minden rendben van, minden With tökéletes. this. Ezzel együtt is. This is just a story, I'm taken by this. Ez csak egy történet. This is just a story interpretation, I'm taken by this. Az csak egy történet, hogy You are not ezáltal taken by el this, leszek and this is the temetődve. proof. És ez a valóság az, hogy ez nem történik meg. Ez az egyetlen való. This is the proof. Az, hogy itt vagy, This is the happening of the moment, and the awareness is Ez a peacefully bizonyítéka. fine. You are peacefully fine with that. ez a bizonyíték, hogy ezzel teljesen Just békében see vagy. it. Csak lásd, The real thing is peacefully fine. hogy az, You. ami vagy, az te teljesen békében van ezzel, ami történik. It's okay. Rendben van. It looks like Úgy tűnik, it's so long. It takes me so long time. olyan sokáig Like this, tart, these emotions that are It takes you. coming, and amik ezek az érzések jönnek. I feel like I have enough of Úgy érzem, hogy elegem van belőle. experiences, these emotions, and Elég, hogy ezt This is tapasztaljam. something which you are witnessing right now, Ez csupán az, This is amit te most something- tapasztalsz. which is witnessed right now. Ez csak valami, ami most meg van figyelve. And most. what is witnessed is a story about it right now. És ami meg van figyelve, az csak egy Don't történet. give yourself fully into the story. You are Ne. witnessing the story which is produced. Ne esd be a történetnek, ne dőj be a You want történetnek. Just be with me on this page right now. If you really want Ha freedom, szabadságot akarsz tényleg, akkor kövess engem. Mindez you csak are egy witnessing the történés. story which is happening by itself. Te figyeled azt, ami most történik. You are witnessing the story. Figyeled a történetet.
The story is coming and going. A történet jön és megy. Everything is fine. Minden rendben van. Everything is okay. Minden okés. Your being is okay. A lényed You are okay. teljesen okés. Te oké vagy. Just don't look into the story only. Csak ne Open csak your eyes. a történetre figyelj. Nyisd ki a szemed. Open your eyes not only to the story, but for this whole room. Nyisd ki a szemed ne csak a történetre, hanem erre az egész szobára. You don't have to see anything in particular, just open yourself. Nem kell semmit látnod, semmit, csak egyszerűen nyíj meg azt. In this moment, it's lighter, no? Ugye it's így lighter. könnyebb már, hogy látod a termet is. When you look into the mind, it's heavier. Hogyha csak az elmére nézel, akkor az nagyon nehéz. This way you can help yourself. Így módon mindig tudsz segíteni magadon. If something is really coming up again and again, and you have some memory storage in there, which is hard, maybe go for therapy. És van ott valami memória, ami nagyon nehéz, lehet, hogy menj el terápiára, hogy ezek a dolgok kipörögjenek. It might be helpful. Lehet, hogy segít. But for now, once you are in Szatszang, de most itt a Szatszangon, see that everything is all right. Lásd, hogy minden rendben van. The story is secondary. A történet másodlagos. It's really, when you look at it, it grows. Ha when you look figyeled, at it, it akkor grows. folyamatosan It seems növekedni fog. És akkor persze, hogy ijesztővé válik. But then it stops. És ha megállsz, akkor egyszerűen csak Where is our problem when we are not thinking about it? Hol vannak a problémáink, amikor nem gondolkodunk róluk? What is prior? Where is this priorness? Mi van mindezek előtt? Mi ez az előtte lévőség? It's here. Ez egyszerűen itt van. And even in the midst of difficult experience, és még a legnehezebb one simple question közepén is egyetlen egy kérdés can show us and reveal that awareness is pretty fine, that you are pretty fine, even with that. Egyetlen egy kérdés megmutathatja, hogy a tudatosság teljesen rendben van, még ezzel a nehéz történéssel is. You didn't die. Nem haltál meg. Everything is okay. Szóval minden rendben van. The mind will try many tricks. Az elme you are stronger than that. Folyamatosan próbálkozni fog, you are much stronger than de that. sokkal erősebb vagy nála. You see? Látod? There is such a power inside. Olyan nagy erő van ott belül. Thank you. Köszönöm. So how is it? How is it? Szóval milyen ez? Yes. Ne figyelj rá. Nekem mostanában folyamatosan olyan érzésem van, hogy otthonról nézek ki a szobablakon, és mindenütt keresgélem, hogy hol lehet a szobám. So these times I have a kind of feeling like I'm looking out from the window of my room and I'm looking for the room where I have my room. Ez nagyon gyakran történik, tehát így tudnám legjobban ábrázolni. It's happening very often and this is how I could describe the best. So you are what? He's looking out from the window of his room and he's looking for his room.
Mintha állnál most itt a szobában, néznél ki az utcán, és kerested a szobádat. Looking outside, but you were looking for the room. És amikor elkezdek kompenzálni, elkezdek valamit kompenzálni, and when I try to compensate something, akkor rögtön bejön egy gondolat, hogy tér vissza oda, ahonnan elkezdtél kompenzálni. Then there is always a thinking coming, like go back there from where you started to compensate. És akkor teljesen otthon vagyok. And then I start to feeling home fully. Yes. Ez egy teljesen tökéletes. And that's quite okay. Csak ez nem konstans. But this is not constant. Illetve konstans, de... Or it is constant, but... mert hogy a szobában állok. Because I'm standing in the room. De azon kapom magam, hogy megint nézek ki az ablakon, hogy hol lehet a szobában. But I'm again and again catching myself of looking out of the window and where is my room? Olyan, ez egy szokás. It's a kind of like a conditioning or a habit. What I have. So what is he describing? Szóval mit is ír most le? Well, what is he describing right now? Seeking. Szóval mit is írsz le? Is he describing awareness? A tudatosságot írja le? And where are you putting yourself? És hova teszed most te önmagadat ebben a történetben? Amiben ő is van. You want to be everywhere. The I wants to be everywhere. Mindenhol ott akarsz lenni. Here and here and here. Azért mindenütt ott akar lenni. Simultaneously everywhere. Mindenütt. From here watching here, and from here doing watching from there. Kintről akar benézni, és bentről akar kinézni. I mean, when we try to grasp non-duality, this is what's happening. Amikor megpróbáljuk megragadni a non-dualitást, akkor ez az, ami történik valójában. When we are trying to understand this message, this is exactly what is happening. Amikor meg akarjuk érteni ezt az üzenetet, akkor ez az, ami történik valójában. I notice that I'm watching from here. Felismerem, hogy innen figyelek. What is happening here? Azt, ami and from történik, here I'm also trying to be there. Itt történik, innen próbálok ott lenni. Different expression of that. És egy csomó különböző But what you said, megnyilvánulása ennek, ami történik. I am. De amit mondtál, hogy én vagyok, doing this. Én so it means ezt. What are you actually? Ez mit jelent, hogy te mi vagy tulajdonképpen? Are you the doer of this? Are you these things which is doing it? Te vagy ennek a dolognak a csinálója? Or this is witnessed? Vagy ez az egész meg van figyelve? Látod ezt? Or this show is witnessed, this film is witnessed. Quite an interesting one, I would say. Hát változik. Egyrészt a figyelője, és egy pillanat elég ahhoz, hogy ebből egy történet kerekedjen. It's changing. One time I'm watching this, and there is a moment is enough that it gets into a story. No. No, nem. Én. Forget it. Felejtsd el. Just forget it. Csak felejtsd el. Really forget it. Tényleg felejtsd. You don't have to do anything. Nem kell semmit csinálni. Don't try to make a translation of it to yourself. It doesn't give you anything. Ne próbálj ebből fordítást csinálni saját magad számára. It's simple, you know it. Mert nem segít It's simple. Nagyon egyszerű. The translation of it makes it complicated. Fordítása teszi bonyolultá. Igen, or it makes an impression that here I'm doing well, here not so well. Actually, this perspective is better maybe from that perspective. Ez olyan benyomást kelt, hogy itt jól vagyok, ott rosszul vagyok, ez a nézőpont jobb annál az nézőpont. Forget the doing. Ezt felejtsd el. Felejtsd el a csinálását. It's already being done. Már eleve van. There's nothing to do.
Nincs semmit, amit tenned kell. There is really nothing to do. Tényleg semmire nincs szükséged, hogy There is nothing to do to be awareness. Semmire nem kell csinálnod ahhoz, hogy a tudat legyen. Don't try to be awareness. Ne próbálj meg some azt way. lenni. Forget Bármilyen it. módon is. Felejtsd el. Just forget it. Egyszerűen felejtsd el. Because then you will have a duty all the time. Mert akkor It's simpler than that. folyamatosan lesz valami feladatod, ha nem felejted el. Ennél sokkal egyszerűbb. Don't try to know how to do it. Ne akar tudni, hogy It's hogyan simpler kell than ezt that. csinálni. Ennél sokkal egyszerűbb. Forget all the concepts, all Felejtsd el the minden koncepciót, advices. Just forget minden it. tanácsot, minden, csak egyszerűen felejtsd el. It's hard to leave it, huh? Nehéz elhagyni, mi? Igazából azért ültem ki, mert akkor nem kell nekem magamnak mondanom, hogy felejtsem el. The main reason I was coming here and sitting here because I don't have to tell myself the same you are telling me right now, that I have to forget it. Ez nagyon kényelmes most. So this is a quite It's very comfortable. more comfortable. So you're telling me. It's very helpful. That's right. That's right. How beautiful. Wow. So let's sit with it together. Szóval lőjünk ezzel egy kicsit. Yeah. This is something you already know. Tudod már is. Yeah. You already know. Yeah. It's not about doing anything at all. Úgyis tudod, hogy nem arról szól, hogy bármit. It's already done. Már eleve megvan. You cannot do something which is done. Nem csinálhat semmit, ami már meg Which van is csinálva. already there. Vagy ott van. It's, you know, like I have a feeling in Satsang that we know and we pretend we don't know. Olyan érzésem van, hogy tudjuk, de úgy tesszük, mintha nem tudnánk. We want to believe we don't know. El akarjuk hinni, hogy nem tudjuk. Or we want to believe we have to do Vagy el akarjuk something. hinni, hogy valamit kell csinálnunk. It's a funny thing, no? Elég vicces kis dolog ez. Igen, végig azt érzem, hogy teljesen ezt élem, csak a kétségeimmel hadakozom. So I'm feeling this is what I'm living, but there are kind of like doubts which I'm fighting only. Yeah. Most of the times. So sometimes there is this doubt. Let's say there is this doubt here. Szóval néha itt van ez a kétség, mondjuk. This is my doubt. Ez az én kétségem. This is my doubt. Ez az én kétségem. What shall I do? Mit csináljak vele? What shall I do with it? Mit csináljak ezzel a kétséggel? I don't know. I should grow it or what? Mit Give it a csináljam? water, tell me. Növesszem, Because I adjak really neki don't know. vizet, vagy Shall I give it some water? tényleg adjak neki vizet? Yes. Igen. To adjak. feed it or what? Adjak neki De. vizet, vagy mit csináljak? Our mind hates it. I know. I'm Az sorry. elménk utálja I'm really ezt, tudom. sorry. De bocs ezért. Doubt. Kétség. No doubt. Nem kétség, nincs kétség. Problem. Probléma. My problem. No probléma. What shall I do? Mit csináljak? You want to give it a bit of water? Adni szeretné neki kis Yes. vizet. Igen. Yes. Igen, szeretnék. We all want. Mindannyian szeretnénk.
It's okay. Rendben van ez így. It's okay. It's also okay to leave it this way and just sit. Teljesen rendben van az is, hogy egyszerűen csak Sit hagyod, hogy ott with legyen, the és csak doubt. üljél ezzel a kétséggel. With a problem. Ezzel a problémával. It's okay. Rendben van. But if you want to solve it, De ha meg akarod oldani, meg akarod oldani in this realm, ebben a világban, vagy ezen a it will téren, lead to another and to the other egy and to következő és another and to következőhöz fog another, vezetni, és egy another. következőhöz, és egy következőhöz, és egy következőhöz. Just rest. Egyszerűen csak pihenj meg. So what with this doubt? Szóval amikor ezek a kétségek jönnek. Or how do I do this awareness when this satsang finishes? Vagy a kérdés, hogy hogyan csinálom This ezt a is a question. How I'm gonna do it? jelenlétet, amikor a szatszangnak vége lesz. De azon is gondolkodtam, hogy I've been thinking about this as well. hogy ha kiülök ide, When I'm sitting here, és akkor, és mindegy. and it doesn't matter. Teljes megszabadulás történik. So when I'm coming here and I'm freeing up myself completely, I'm what? I'm getting free completely. Hogy fogok holnap venni dolgokat? How am I going to go tomorrow to work? Ezzel gondolkodtam ott. This is what I was thinking before coming here. Mi lesz holnap? Mondjuk a munkahelyben már tudják, hogy furcsa vagyok. So at my workplace they know already that I'm kind of weird. Megértenék végül is. So they would understand, I think. Nothing is happening. Semmi nem történik. Really don't make it into some happening. Because you will miss the point. Ne csinálj belőle semmilyen történetet, mert elveszted azt, amiről beszél. Don't make it into some special happening. Ne tedd semmilyen különleges If the laughter, happiness or something will gonna happen, it will just come. Hogy ez But don't prepare yourself for that. Nevetésként fog megjönni, vagy valahogy egyszerűen Because csak jön. this is mental then. De ne készíts fel rá magad, mert ez csupán mentális dolog. Life is taking care of itself. Don't Az worry. élet gondoskodik magáról, ne nagyon gondolkodj erről. Better do not know what's happening than know what's happening. Sokkal jobb nem tudni, mi történik, mint hogy tudni, hogy mi történik. Because if you know what's happening, Mert ha tudod, hogy mi történik, you might have an interpretation of what's going on. And you akkor, don't need it. akkor már van egyfajta értelmezésed arról, hogy mi You don't történik, need it. és erre nincs szükséged. Then you think, oh, I have it. Oh, I got it. Oh, I got free. Ja, hogy neked erre nincsen szükséged, akkor megvan, akkor most már megvan, akkor szabad vagyok, azt gondolod. Forget it. Felejtsd el. Átadom a helyem. I will give my place to someone else. Thank you. Ay. Ajajaj. I have a feeling we are getting closer and closer. Az az érzésem, hogy közelebb és közelebb kerülünk. I have a feeling it's quite alright. Van egy ilyen érzése. Egy ideje már az jár az eszembe, hogy tulajdonképpen miért vagyunk itt. For a while it's on my mind why we are here. A Szatszangban. On Satsang. For a while it's going on my mind why we are here in Satsang. Mert hogyha ez igaz természetünk, akkor miért kell ezt tanulni, hogy újra
tudatosak legyünk. So if this is our true nature, why do we have to learn it again that we become very natural with this? Okay, we are not learning. We are not learning. Nem tanuljuk. Not learning Nem tanuljuk. at all. Zero learning. Zero learning here, okay? Egyáltalán Unlearning. Ez az elfelejtésről szól ez az egész. Please don't learn. Akkor úgy kérdezem, Oh my hogy... God, I'm gonna go home. Nem fogunk quit this job, okay? Ne tanuljatok, mert hazamegyek. There is no learning. Nincs semmi tanulnivaló itt. There is nothing to learn. Semmit nem kell Jó, megtanulni. nem volt jó a fogalmazás. So miért nem I put it tudunk another way. természetesen rálátni? So why isn't it easier to look at it naturally? Why? Why isn't it easier to feel it, to look at it natural, more natural than I don't understand. Tehát, hogyha ez a sajátunk, akkor... So if we own this already, why isn't it easier to feel it? That's what she's trying to put. I'm trying to point you to feel it, yeah. Arra próbál rámutatni, hogy hogyan érezd ezt. Igen. To feel it in a way. It's easy. It's very easy. Nagyon könnyű. Értem, de... I understand. De miért van az, hogy annyira kevesen vannak, akik igazából ezt tudják élni? Why is it so that only a few can live this? It's not true. It's not true. I will not confirm that. It's not true. It's not only few. Ez nem igaz. It's for everyone. Ez nem csak néhányakról szól, Please. ez mindannyiakról. Ezt nem tudom I'm sorry, sitting in the Buddhist center, being myself a teacher as well in a way. Bocsánat, hogy itt ülünk a buddhista központban, és én is tanár lennék. That this is only for chosen one, because it is not. Kérlek, ne lássátok ezt úgy, hogy ez csak néhány kiválasztott számára adatott meg. Ez mindenki számára. And it is not few who live this. És nem csak néhányan élik ezt. Tényleg. There is many people who are living in natural state who don't even know they are living in natural state. Nagyon sok olyan ember van, aki a természetes állapotában élnek, és nem is igazán tudnak róla, hogy ebben élnek. It's not about enlightenment, this mystical, sophisticated term. Really, it's not about it. Túl szofisztikált megvilágosodás It's going back to our roots. It's going back to what is original and simple. Visszamenni a gyökerekig, visszamenni oda, amik tényleg This is vagyunk. what we believe only. Ez csak az, amit mi elhiszünk, hogy ez. Really. You know what? My story a bit was like that. Tudod, az én történetem is egy kicsit hasonló volt. Some of these things in the books before. Szóval én is olvastam ezekről a dolgokról. And of course I developed imagination about enlightenment, about truth, about self-realization. I developed that. Arról, hogy hogyan kell megvalósítani önmagamat, vagy megvilágosodnom. But then when I went to India for the first time, Indiába először, I heard before about Ramana Maharishi and I thought there is few enlightened master in this world. They are living in Himalayas maybe. És hallottam Ramana Maharishiról. Or they were living 2000, 5000 years ago. Néhány megvilágosodott van, akik itt ott élnek a hegyekben. That was my belief, really. Ez volt tényleg a meggyőződés. And then I went to Tiruvannamalai, where Ramana Maharishi had his ashram. És elment az ashramba, ahol Ramana Maharishi ashramja van. And I was, Ramana Maharishi. These words were speaking to me, but I was, wow, it's amazing. I'm in the place of this guy. És aztán el voltam ámulva attól, hogy ezen a helyen vagyok, ahol ez az ember is él. But then, couple of days after, I was just coming and admiring everything. It was beautiful. Egyszerűen csak rácsodálkoztam arra, ami ott volt. And couple of days after, volt. somebody told me in the café. És néhány nappal később a kávézóban valaki azt mondta nekem, somebody is giving Szatszang. Hogy valaki Szatszangot tart. And I said, Szatszang? What is Szatszang? És aztán mondtam, Szatszang? Mi az a Szatszang? And they said, these are this kind of people who are the same as Ramana, and they are teaching the same stuff. És aztán mondták, hogy ezek olyan emberek, akik olyanok, mint Ramana, és ugyanazt tanítják. And to be honest, I was shocked. És aztán őszintén sok volt, hogy ez I was shocked. Because my mind believed az elmém azt hitte,
that this is not possible, hogy ez nem and lehetséges. this is for Buddha, for Jesus, Hogy ez and csak for Buddhának, Ramana, Jézusnak and és not for the Ramanának people. volt And these lehetőség, people are living? és, They are alive? It's not possible. és hogy nincs ilyen ember, aki életben van, és ebben Immediately az in that állapotban. moment, something woke up in me, Ebben a and I pillanatban just started running for the satsang. Valami my felébredt God, bennem, és these egyszerűen people are futottam a teaching this. Szatszang után, hogy ezek az emberek vannak, ilyen emberek, And then és I was ezt sitting on tanítják. the place like this. És aztán úgy ültem ezen a helyen, mint most ti. And of course, at the beginning, I looked at the teacher. És aztán and persze az I was elején like, néztem a tanára, hogy wow. Wow. But also something was speaking to me. De Something was valami speaking to beszélt me hozzám. really. Tényleg. Like this, I was understanding those words in some Értettem way. azokat, I valahogy heard azokat those a words and I szavakat was like, hallottam wow. is. But mégis, still, I was looking at the teacher de mégis in a way. kifelé néztem a tanára. But I wanted to know what he knows. De tudni szerettem volna azt, amit ő tud. And my internal feeling was he knows. És a belső megérzésem azt csukta, hogy tudja, amiről beszél. And after a couple of satsang, it became clear És néhány szatszang után tisztává vált, that it is there. hogy itt van. And what happened after? When I understood it is here, it is everywhere. It is in everybody. És aztán, amikor megértettem, And hogy it itt is van, és for mindenkiben, everybody. és mindenki számára. I'm not superior to anyone. Nem I'm not vagyok better. több, I'm not mint different. más, és nem I'm vagyok not different to any of you. Nem vagyok különböző tőletek. And this is for you. És ez számodra is valódi. This is for all of you. Ez Really. mindannyiunk számára valódi. Because I went this journey exactly the same way. Mert ugyanezt az utat jártam Asking the be, mint question ti. or having Föltettem some a imagination kérdéseket. about Volt God, néhány about this elképzelésem enlightenment. Istenről, erről, arról, amarról. And at the moment I'm trying to point this as easy as possible. És jelenleg azt próbálom, hogy a legegyszerűbben mutassak rá. As simple as possible. Olyan egyszerűen, amilyen egyszerűen csak tudok. And I know I have no more than you do. És tudom, hogy nincs nekem többen, I mint know ami there is neked van. same stuff. És tudjuk, hogy Exactly same. ugyanarról a dologról van szó. And I know it brings you freedom when you look this way. És tudom, hogy szabadságot Because jelent now neked, witnessing amikor ebbe az satsang, irányban sharing néz. satsang for 10 years, Mert látván a szatszangokat I 10 notice éve, it amióta every tartom, retreat, látom every meeting. minden elvonuláson that when we és minden step out of találkozón. our thinking mind, Hogyha kilépünk az elménkből, a gondolkodásunkból, there is more freedom. akkor több szabadság. And when we are caught up in our thinking, there is more suffering. És hogyha a gondolatainkban ragadunk, And akkor there is a way out. több szenvedés van csak, és van út And the ki ebből a steps for way szenvedésből. out is left by many És teachers, ezek a and now lépések sok tanár it's so által hátrahagyottak. available like it never was. És most már annyira elérhető mindenki számára, ami soha eddig nem volt. If you only want, Ha szeretnéd természetesen. you can just inquire and you see. Megvizsgálhatod, és látni fogod. And it is easy. És könnyű. I'm telling you, it is very easy. Mondom neked, nagyon könnyű. I was not the most sophisticated one, the knowledgeable one. Nem voltam a legbölcsebb, Really, a legokosabb, a I legkiválóbb. got clarity, I thought, my God, you had just made a mistake. Amikor megvilágosodott számomra ez a valóság, akkor tulajdonképpen azt gondoltam, hogy Istenem, hibát követtél. Wiser and nicer people than I am. Mert annyira sok jó és bölcsebb ember van, mint And én. then I thought, but it's not about that. De ez nem erről szól. It's not about how noble you are. Nem arról szól, hogy mennyire különleges, vagy mennyire jó vagy, vagy mennyire bölcs vagy. Or how educated. Vagy mennyire tanult Or vagy. the way you look, how vagy old hogy are nézel you. ki, vagy milyen öreg vagy. The same wakefulness is in the child as in you. Ugyanaz a felébredettség van a gyermekben, ami benned is van. The same essence. Ugyanaz az eszencia. No matter of conditioning. Conditioning is not an A obstacle. kondicionálástól függetlenül.
A kondicionáltság nem egy akadálya ennek. All bodies have some setup. So mindegyik testnek van valami programja, és akkor mi van? All right. Szóval rendben. Are you hungry? Éhesek vagytok? Are you thirsty? Szomjasak vagytok? Or a little bit full? Or maybe full? How do you feel? Hogy érzitek magatokat? Do you feel these words are hitting the point? Úgy érzitek, hogy ezek a szavak felébresztenek valamit bennetek? I'm happy then. Akkor boldog vagyok. Good. Yeah. So thank you everyone for these beautiful sharings. Köszönöm ezeket a gyönyörű megosztásokat. For your openness and willingness to look. Nyitottságot, szándékot. Go back to the simplicity. Tér vissza az egyszerűségbe. There is this simplicity. Az egyszerűségbe. Of just being aware, just being here. Csak hogy itt legyünk, jelen legyünk, és tudatosak vagyunk. Not in any specific way. De semmilyen különös módon. Without conditions. Kondíciók nélkül, feltételek nélkül. Unconditionally. Feltételektől mentesen. Take it to yourself. Vedd magadhoz. Engedd magadhoz. And remember it by being it, not by thinking about it. És emlékezz rá úgy, hogy te ez vagy, nem valami, amit kigondolsz. And I think we are planning a Szatszang retreat in September. Úgy tudom, hogy tervezünk szeptemberre egy elvonulást. If some of you are interested, we will probably post it at some point on the group. I can't remember, 6 till 10th, I think. Érzed, hogy ott a helyed. 6 or 7 till 10 of September. Fogunk erről még információt megosztani, 6-ától vagy 7-től szeptemberben, és nagyjából 11-ig. You still are missing the point, or ha úgy érzed, hogy még mindig nem teljesen tiszta minden, you're not clear about that, you're mostly welcome to join us. És hogyha szeretnél ott lenni, vagy van benned valami, ami ide hív, nagy szeretettel várunk, és még egyszer szeretném mindenkinek megköszönni, hogy itt voltatok.